Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. ...1918. augusztusának végén készült ez a felvétel, amely egy élelmes tűzijátékkereskedő Emmerling Adolf strandfürdőjét mutatja be. A 7000 négyzetméteres Kerepesi úti vállalkozás azért szárnyalt 1916 óta, mert a Margit-szigeti strandfürdő akkor már évek óta nem nyitott ki. A már eredetileg sem túlságosan tiszta vízű tó és kabinos fürdő állaga a 2 év alatt csak romlott, ezért a kristálytó elsősorban az alsóbb néprétegek törzshelye volt. A fürdő a II. Világháború végéig működött a Kerepesi út és a Rákos-patak találkozásánál. Az egykor hatalmas medence helye ma is jól kivehető a vasút melletti ligetes helyen. Vendégeinek legnagyobb része frontot megjárt katonatiszt volt, akiknek jól esett itt olyasmit látni, amiről a lövészárkokban csak álmodhattak. Fiatalságuk és életörömük szíves fogadtatásra talált a strandfürdő válogatatlan női közönségénél, akik egy-egy kenyérjegy vagy cigaretta fejében szívesen el is mentek velük záróra után. Aggódó szülők megnyugtatására közölte ezeket a képsorokat 1918. augusztusában az Est híradó. A Károly király gyermeknyaraltatási akció és a Munkások Gyermekbarát Egyesülete 6000 gyerek tengerre utaztatását vállalta, cserébe azért, hogy osztrák gyerekek üdülhessenek Magyarországon. A jótékonysági akció azonban csaknem drámába fulladt. A gyerekek fogadására kirendelt bizottság hatalmas csúszásban volt, és az évek óta bezárt adriai szállodákat sem sikerült lakható állapotba hozni. A szálloda tulajdonosokkal csak felsőbb nyomásra sikerült szerződést kötni, ám azok ott tettek keresztbe, ahol csak lehetett. Bútoroktól megfosztott, lelakott szobákat találtak a nyaraltatók, amikor az első turnusok megérkeztek, így szalmazsákokon voltak kénytelenek a gyerekeket elszállásolni. Később kiderült, hogy a szálláshelyekkel is elszámolták magukat, ezért további dohos, penészes, évek óta bezárt szállodákat, sőt mozitermeket is meg kellett nyittatni. Ilyen körülmények között ágynemű és takaró nélkül saját ruháikban aludtak a gyerekek, akik közül sokan meg is tetvesedtek. A 10 napos vakáció alatt természetesen az étkeztetéssel is komoly gondok adódtak. A Magyarországról küldött különvonatokat a horvátok rendszeresen fosztogatták, így a fiumei polgármesternek a városi készletből kellett egy vagonlisztet kölcsönadnia. A drámai helyzetet végül egy Budapestről érkezett kormánybiztosnak sikerült megoldania, és augusztus 26-án hazaérkezhetett végre az első Adriai tengernél nyaraltatott gyermekcsoport. Augusztus 17-én nyílt meg a 10. árumintavásár, amely 1918-ban a keleti vásár nevet kapta, és fő kiállítói a törökök, ukránok, bolgárok, albánok és bosnyákok voltak. A keleti nyitás oka, hogy a rendezőség gazdasági életünk jövőjéért aggódva a magyar piacokat mindinkább a Balkán felé igyekezett pozícionálni. A BMW elődjének tekinthető kereskedelmi seregszemlét a Városligeti iparcsarnokban rendezték meg, amely már az első napon 32 000 látogatót fogadott. Vekerle Sándor miniszterelnök autója 10-kor gördült az épület elé. Megnyitó beszédét a török főkonzul magyar köszöntője követte, majd együtt végigjárták a vásár csaknem összes kiállító standját.
A Ludovika tisztavatása a hagyományokhoz híven augusztus 18-án, Ferenc József születésnapján történt. Már kora hajnalban ágyúlövések figyelmeztették a fővárosiakat az uralkodó ünnepére, a reggeli órákban pedig katonabandák járták végig a város főbb útvonalait. A Mátyás templomban ünnepi misét celebráltak, az Üllői úti Katonai Akadémián pedig 125 végzett növendéket avattak tiszté. 9-kor érkezett meg a hercegprímás, nem sokkal utána pedig József Ferenc főherceg, aki az új királyt, 4. Károlyt képviselte. Hosszúra nyúlt beszédében lelkesíteni próbálta az egyre kétesebb kimenetelű háborúba induló fiatalokat, majd azok eskütétele következett. Az ifjú tisztek Moriamur pro rege et patria, a királyért és a hazáért mind halálig felkiáltással vonták ki kardjukat, amelyet Leopold Antal honvédlelkész áldott meg. Az ünnepség jóval kisebb volt, mint máskor. A rossz vasúti viszonyok miatt kevesebb volt a vidéki felránduló, ráadásul a király, aki az előző évben személyesen is részt vett a nagy állami ünnepen, 1918-ban Albrecht főherceget bízta meg képviseletével. Csernoch János hercegprímás vezette a körmenetet, és a nagymisét is ő pontifikálta a Mátyás templomban, amelynek fő részeit a Gellért-hegyen elhelyezett ágyúk lövései jelezték. A fából ácsolt épület eredetileg az 1896-os milleniumi ünnepség vadászati pavilonja volt, és a Városligetben állt. Egy év múlva szétszerelték, és a Margit-sziget déli részén állították fel, ahol művészek és írók kedvelt találkozóhelye lett. Tetőszerkezete 1918. augusztus 24-én délután 6 óra tájban kapott lángra, de a tűzoltóknak már nem sikerült megmenteniük az épületet. A tüzet az átforrósodott kémény okozta, és a padláson tárolt nagy mennyiségű élelmiszerkészlet gyulladt meg. A hatalmas lángok messzi környékről összecsődítették a kíváncsiskodókat, ezért a Margit hídon rendőrt kellett kirendelni a rend fenntartására. Augusztus 25-én vasárnap délután 3-kor rendezte meg a Törekvés sportegylet kerékpár és motorversenyeit. A viadal fő attrakciója Magyarország 10 kilométeres bajnoksága és a 2000 méteres akadályverseny volt, amelyen az akkori idők legjobb kerékpárosai vettek részt. A versenyt a Stefánia út sarkán lévő Millenári sportpályán tartották. A magyar sport bölcsőjeként számon tartott pályát Bláti Otto Titus villamosmérnök, a Transformátor egyik feltalálója, a Humnia Magyar Bicikliklub akkori elnöke tervezte az ezredévi sportünnepségek számára. Az esemény után az 500 méteres sík kerékpárpályát átépítették és modernizálták. Öltözőket, vízvezetéket, mellékhelyiséget építettek hozzá. Számos atlétikai és kerékpárverseny mellett itt rendezték 1897-ben az első nyilvános magyar labdarúgó versenyt is.